Most fog következni a függőleges vezérsík építése. Szeretném kihangsúlyozni, hogy ez már a sokadik függőleges vezérsík, amit felvettem, úgyhogy a videóban, hogyha olyat láttok, hogy a bordák balzából vannak, az nem a véletlen szüleménye, hanem úgy vágtam össze a videót, mert nem szeretném megépíteni harmadszor is. Csak amíg úgy gondoltam, hogy jobb és hibamentesebben építhető, azt átalakítottam időközben, és egy olyan verziójú függőleges fogok most bemutatni, vagy hát igazából egy függőleges, amit megépíthettek majd úgy is, ahogy a rajzon van, illetve itt láthatjátok, de már föl van gravírozva nektek, hogy ez egy nyomat lesz, egy papír, amit, hogy már többször is elmondtam, le kell normálisan egy bútorlapra ragasztani, vagy kétoldalas ragasztóval, vagy kétoldalas ragasztóval kell leragasztani, és akkor azon tudtok építeni. Hát itt van, és láthatjátok, hogy ezt meg lehet majd úgy oldani, hogy ez a rész, hogy jól forduljon a modell. Nem tudom egész pontosan, azóta nem érdeklődtem utána, hogy a SAM-ban, illetve az Antikban engedélyezett, tehát tegyük fel, hogy valaki modern verzióval megcsinálni, és több időt szán rá, akkor meg lehet úgy építeni, hogy ez a mozgó felület, a függőleges vezérségnek a mozgó felület, ebben a felső résszel együtt. Egy nagyobbat fog mozdítani a gépen. Állítólag, és ugye az előző verziónkhoz, mivel repültünk, szereti, hogyha van minek kitéríteni a gépet, tehát nagyobb a függőleges vezérsík. Ennek ellenére egy ilyen nagyobbított van itt. Valaki nem szeretne ezzel küzdeni, akkor simán hagyományos módszerrel építheti meg. Na, mikor nekiállunk a függőleges vezérsíkok, vagy függőleges vezérsíkok, ezeket az alkatrészeket előkészíteni. Z1, Z2, Z3 az S alkatrész, az F1-től F6-ig borda, az belépőjel ZZ alkatrész, a Z1, ez is Z1, csak ugye más alakú, ez a kis ív, meg ez a függőleges vezérsík. Ezek fognak kelleni ahhoz, hogy megépíthessük, illetve van még az S1 rétegelt lemez, ami majd a szervót fogja tartani. Első lépés. Mondtam, hogy lesznek változások, tehát a következő lépésként, ugye most itt az különbözik, hogy ez az alkatrész, ez már egybe van, itt el van vágva, mert könnyen törik. Tehát nem így fog kinézni, hanem így, amit kaptok. Tehát erre rá kell ragasztani, úgyhogy a kis vágásokhoz, az oválisokhoz és a szervó helyéhez méritek, mindkét oldalra fel kell ragasztani a Z2 alkatrészt. Tehát erre az oldalra is, meg a másik oldalra, és akkor haladunk tovább. Tehát így fog kinézni a Z2 alkatrészünk, hogy a Z1-re felragasztjuk a Z2-t mindkét oldalon, és ezt félrerakjuk száradni, összecsipeszeljük, és hagyjuk száradni. A következő feladat a ZZ nevű, hívjuk főtartónak a beépítése a bordákba. Ez egy kicsit kacifántos feladat, de mivel a Palibá így találta ki, hogy belül legyen ez a fenyőléc, ami annyiba változott, hogy ez egy kúpos fenyőléc, egy rétegelt lemez lett, hogy egyszerűbb legyen a felhelyezése, mert különben nem maradna itt anyag, így is látjátok, hogy alig van anyag, úgyhogy ezt ilyen. Fontos, hogy az ZZ alkatrésznek az oldalát, azt csiszoljátok meg, hogy ne legyen kormos. Egyrészt, hogy jobban be tud csúszni a helyére, másodszor pedig jobban fog ragadni. Annyira majd meg kell csiszolni a lécet, ezt most be fogom vágni az elejére, hogy ezt lehessen mozgatni benne, mert amikor felrakjuk ezt, ugye akkor ott útban lesz minden. Tehát beillesztjük. Operálókész kell hozzá. Először fölhúzzuk viszintesen, így fölhúzzuk a bordákat, és ittől el van vékonyítva, majd el tudjuk fordítani. F1, F2, ugye ezeket még simán föl tudjuk húzni, F3, és hát így mindegyiket föl tudjuk húzni, F4, F5. És
itt, ahol a legvékonyabb, itt tudjuk elfordítani ezeket a kis bordákat, hogy ne törjenek el. Így. Majd lerakjuk ide a helyére, ahol látjátok, hogy föl van gravírozva. Mindig a letörő lábnak a végét illesztjük a gravírnak ide a végéhez. Ugye megmutatom egy tollal. Tehát ezek az illesztési pontok itt a végén. És akkor egy csöpp cián akrilláttal megtámogatjuk. Én már rossz helyre tettem, jó van. Így. És ugyanezt fogjuk csinálni a többi bordával is. Itt nem kell használnotok aktivátort, mert elvileg egyből meg fog kötni, ahogy elnyomjátok, hanem akkor várni kell egy kicsit. De ne nagyon nyomjátok, hogy ne törjön össze a borda. A modellezők, és hogy hát a régi motorosok ugye ezt nagyon jól tudják, hogy itt nem lehet kapkodni. Ami nekem ugye nehezemre esik. Most minden esetre visszarakom valahogy. Óvatosan próbálom vissza. Aha, így meg van csiszolva, akkor sima liba. És akkor itt is teszünk egy csöpp ragasztót. Nagyon óvatosan dolgozzatok vele, de meglepő erős szerkezet lesz a végére. Egy prototípus már csináltam, és nagyon bírja, pedig hímes tojásként kell összerakni. Így. Az F4 bordát fölhúztuk. Valahol nem veszem ki a könnyítést, mert utólag egyszerűbb. F5. És nem nagyon nyomjátok tényleg, mert összeroppan a borda. És a végére az F6. Az utolsó bordánál, ugye mivel nagyobb szöge van ennek a kis főtartónak, egy kicsit meg kellett dolgozni, hogy helyére menjen. Így. Hát picit görbül is, de most akkor picit milliméterrel arrébb fog kerülni, de csiszoljátok nyugodtan ki. Fölragasztottam mindegyiket, utána fog jönni ugye a belépő, hívjuk belépőnek, eznek a szerkezetnek a felillesztése, amit először szárazon kell megtenni. Így. Ja. Ezt lehet mozgatni egy kicsit, ezt a fát, de az a legegyszerűbb, hogyha innét illesztitek. Így. Így rá. Nem jó. Annyira majd meg kell csiszolni a lécet, ezt most be fogom vágni az elejére, hogy ezt lehessen mozgatni benne, mert amikor felrakjuk ezt, ugye akkor ott útban lesz minden. Tehát beillesztjük, óvatosan. Leküzdjük ide a közepére, körülbelül, és meggyőződünk, hogy minden stimmel. Most valamiben elakadt. Jó, meg vagyunk. Tehát nagyon óvatosan. Tehát ugye a száraz illesztéskor láttam, hogy mik lehetnek a buktatók, úgyhogy ne szívjak vele a későbbiekben, ugyanúgy, mint eddig a szájnál is mindenhol kicsit tágítok, mert lehet eltérés a balzák között. Most, hogy építés során ugye észrevettem azt, de most már én így fogom hagyni, ez az alkatrész is rétegátből lesz, nem pedig balzából, mert sok buktatója van, inkább küzdjünk avval, hogy a belépője rétegeltet megcsiszolni, mint ennek a beillesztése, ez egy rémálom. És nem azért, mert nem működik a dolog, mert egyet összeraktam, hanem egyszerűen a balza annyira, tehát nem garantált, hogy nekem most minden lesz kemény balzám. Úgyhogy most mindenhova teszünk egy kis ragasztások. Sikerült
illeszteni, ami nem egyszerű feladat. A következő lépésnek befolyatjuk ide a ragasztót, el is oszlathatjuk egy fogpiszkálóval, ugye ide kell, hogy becsatlakozzon a léc, amit úgy toltok be, hogy lefogjátok itt fönn, már így felszakadhat, mint ez, de nincs dráma. Tehát ezt majd vissza tudjuk tenni a helyére, így. Ez meg ugye majd ide, de ezt így is hagyom, nem lényeg. Arról kell meggyőződni, hogy itt fönt jó helyen legyen. És ugye majd ide fog jönni ez az alkatrész így. Így beragasztózzuk, gombostű. Így, és akkor ezt oda ragasztjuk, illetve a Z1 pedig ide. És ugye Z1-jel kezdjünk, hogy minden a helyére kerüljön, jó? Úgy van, az E1 az pluszos, tehát hosszabb, hogyha valami nem úgy adja ki, akkor ugye hozzátenni nem tudunk, de elvenni igen, tehát csiszolni tudunk. Ugye először szárazon próbálják. Miután szárazon beraktunk mindent, ugye a szintje itt 3 mm itt fusson ki, így, és láthatjuk, hogy szárazon minden stimmel, minden jó helyen van, úgyhogy vehet a ragasztó, meg gombostűt, vagy tézaszalagot készítsetek elő. A műtét sikerült, összeálltak a alkatrészek, ide a bordákhoz kell még tenni faragasztót, ugye ezt majd így egyesével be kell kenegetni, és ezt a szervókeretet itt még ne ragasszátok le, mert itt nem tudjuk úgy, hogy hol van középen, majd mutatom a mikéntjét, az a lényeg, hogy itt ne ragasszátok be, minden más mehet. Az F1, F2, F3, F4 bordákat fogjuk föltenni, az F4-nél majd kitérek a részletekre, ami fontos, hogy a ZZ és a Z1 jelű alkatrészt előkészítjük, a ZZ alkatrészt nagyon meg kell csiszolni, hogy sima legyen a felülete, és addig kell csiszolni, amíg ezeket a bordákat föl nem tudjuk húzni rá, lehet, hogy egy fél milliméter kell. Nem végig lehet rajta tolni, tehát az nem gond. Alibán annak idején úgy tervezte meg ezt a modellt, hogy egy fenyőléc megy itt, hívjuk főtartónak a függőleges vezérségben, ami most már méretre van alakítva a modern technológiának köszönhetően. Úgyhogy viszintesen bedugjuk, és úgy tudjuk elfordítani a bordát, és megfelelő helyére húzni. És arra törekedjetek, hogy mindegyik borda körülbelül ott legyen elfordítva, ahol kell. Akkor elérkeztünk a F4-es bordához, miről azt kell tudnotok, hogy kétféleképpen lehet megépíteni, és ezért van egy F4A jelű borda, ami azt a célt szolgálja, hogyha berakjuk majd ide, majd mindjárt meglátjátok, mert ezt most úgy fogom megépíteni, akkor a függőleges vezérségnek ez a része is, mint egy balansz, kiegyenlítő fog működni, hogy jobban tudjon fordulni a modellünk. Ez a számban, illetve antikban nem tudom, hogy engedélyezette, de meg lehet így is építeni, hogyha valaki nem versenyzik, hanem repülés élvezetéért csinálná. Ide föl van gravírozva az E1-re, hogy hol kell majd elvágni. Hogyha így építitek meg, akkor majd ugye arra is kitérünk, hogy hogyan. A lényeg az, hogy először mindent, itt látjátok, hogy itt van helye az Z-nek, itt a főtartónak, tehát úgy kell fölhelyezni majd a bordákat, hogy a kilépő élhez illesztjük a letörőfüleket, és mikor már fölhúztuk a helyére a bordákat a megfelelő helyre, akkor el kell fordítani, és megnézzük, hogy stimmel-e. Ez a fő dolog, amit meg kell nézni, hogy mindenhol jó helyen van-e, és akkor elkezdhetjük felragasztani a bordákat a helyükre. Itt, hogyha szorul, akkor csiszoljátok meg még jobban. Tehát nagyjából felraktam ide a bordákat, még nincsenek leragasztva, és akkor elkezdhetjük az F2 bordának a leragasztásával, pillanatragasztóval. Ugye a kilépőjehez illesztünk, mindegy
két bordát, ezt és ezt felrakjuk, az F4-et még nem, majd mindjárt látjátok, hogy miért. Megtámogatjuk egy kis ilyen, ez aktivátorral. Ezt a két bordát feltettük, akkor tudjuk még mozgatni ugye a főtartót, és itt az a lényeg, hogy ezt ide illesztjük, ahol lesz a helye, pozíciója, illetve az F4 borda, ugye nem az, ami itt viszintesen van, hanem ez a kettő, az alsót beillesztem a helyére, lefogom az ujjammal, ezt is beillesztem a helyére, magát a Z-t, az EZ-t, és fölmérem rá, hogy hol kell elvágni. Itt fölmérem. Ha ezzel meg vagyunk, akkor elfordítom, ki kell húzni, ezt most ki tudjuk még itt húzni, és itt el kell vágni. Ha meg vagyunk, akkor visszatesszük, ezt már visszaragaszthatjuk a másik bordát helyére. Ugye itt fog fixen maradni ez a rész, felragaszthatjuk. Ha ezzel meg vagyunk, akkor ugye tovább jönnek a többi bordák, amit szintén majd föl kell tennünk. Ugyanígy föl kell húznunk a többi bordát is a végére. Így. Mellé fog majd kerülni. Így. Többi bordát felhúzzuk, és ugyanígy felragasztjuk. Hát kimértem a következő bordát, ugye az F5-öt, hova fog esni, és az oldalán adtam neki egy kis faragasztót, és akkor ide visszatoljuk a nugdba, és ciánnal le fogjuk ragasztani a többi lécet, vagy lécet, többi bordát. Tehát az a különbség, hogyha sima módszerrel építitek meg, hogy akkor itt lesz egy borda, itt meg itt kettő van, és itt el van vágva tulajdonképpen. Úgyhogy a továbbiakban, hogyha majd a videóban ezek balzából lesznek, és nem így néz ki, ez azért van, mert különböző folyamatokat összevágtam, hogy lássátok, hogy milyen verziók vannak tulajdonképpen egy ilyen egyveleg, de azért nyilván csináljuk tovább. Egy alkatrésznél ki kell vágnunk a megjelölt részen, föl is próbálhatjuk, ugye, hogy ez hogy fog kinézni, illetve az F1 bordánk az még nincs föl illesztve, azt még ide föl kell ragasztanunk. Biztonság kedvéért ide föl kell próbálni ezt a bordasort, és ugye mivel nem ide adja ki, itt ki kell vágnotok, de ide föl van rajzolva. Jó? Tehát a tiéteken pont a jó oldalon lesz a gravír, lényeg, hogy ott ki kell faragni. Tehát kivágtam a gravíros részt, ugye ez így fog ide felhelyezésre kerülni, de mielőtt ezt fölraknánk, föl kell tudnunk varázsolni a belépőjét, illetve ezt a kis felső részt, ezt fölrakhatjuk. Ugye nem engedi leugorni, mert ide is beakad, meg ide. Ezt úgy tudjátok fölrakni, hogy alulról ezt fölhelyezed, ezt ide húzod, beilleszted a helyére tulajdonképpen. Így. Nyilván be kell ragasztani, csak most szemléltetem, hogy hogyan. Tehát, mint az előző videóban mondtam, hogy lesznek változások, tehát a következő lépésként, ugye most itt az különbözik, hogy ez az alkatrész, ez már egybe van, itt el van vágva, mert könnyen törik. Tehát nem így fog kinézni, hanem így, amit kaptok. Tehát erre rá kell ragasztani, úgyhogy a kis vágásokhoz, az oválisokhoz és a szervó helyéhez méritek, mindkét oldalra fel kell ragasztani a Z2 alkatrészt. Tehát erre az oldalra is, meg a másik oldalra, és akkor haladunk tovább. Tehát így fog kinézni a Z2 alkatrészünk, hogy a Z1-re felragasztjuk a Z2-t mindkét oldalon, és ezt félrerakjuk száradni, összecsipeszeljük, és hagyjuk száradni. Megvannak a bordáink, megkötött ugye a
hordozónk, az Z2Z1, amit időközben átalakítottunk. Itt, hogyha valamit elrontottatok és nincs színbe, akkor érdemes megcsiszolni. Ugye a balzát, látjátok, hogy pici 1 milliméter vagy fél milliméter is van, mert akkor könnyebben becsúszik majd oda a borda helyére. Tehát ugye ezt ide fogjuk föltenni, így, és oda csatlakozik bele a helyére. Ezt ide kell majd fölragasztanunk, hogy egyenesen álljon a pozíciója. Ez azt fog segíteni, hogy föl fogjuk tenni a kilépőnek ezt a részét. Ugye ezt faragasztóval kell majd ide beragasztani. Ezt, hogyha be van faragasztózó, most ugye szárazon mutatom meg, akkor ugye így berakjuk, így, föltoljuk, és ezt utána így fogjuk tudni a helyére tenni. Ugye ez tartja a pozícióját, hogy ez egyenesen álljon, de abban is tudtok segíteni, hogy a Z3-ast alárakjuk, de még ugye nem ragasztjuk rá, csak segítünk, alárakjuk, hogy ne nyomjuk le. És akkor lehet fölrakni ezt az alkatrészt. Tehát óvatosan toljátok fel, hogy minden stimmele. Hogyha kell valahol, akkor ki kell még reszelni belőle, akkor ezt meg kell tenni, de ugye itt is föl kell tolni, de minden stimmel, és ezért kell szárazon mindig minden alkatrészt feltenni, hogy minden stimmeljen. Ugye a kilépők azok 3 mm-esek, tehát színbe kell tenni, és ugye így kell majd megragasztani. És van az a darab, ami ide jön, azt is fel kell ragasztani, így. Illetve időközben ennek megcsináltam a helyes méretét. Ez a Z1-nek a folytatása. Ugye alulról, vagy fölülről így rá kell húzni tulajdonképpen. És akkor mutatom így, talán egyszerűbb. Ezt, amit már kifaragtunk méretre, ezt tovább alakítjuk, nyilván ez már vegyük úgy, hogy ide van ragasztva, és ha kell, akkor ugye le kell belőle vágni, hogy meg legyen a mérete, és akkor most jön a belépő élünk. Ezt is először szárazon föl kell próbálni, hogy bemegye minden a helyére, de feltételezzük, hogy minden jó, illetve ugye most azt a verziót csináljuk, ahol föl van gravírozva, azt ott ki kell vágni snitzerrel, az F4-át, mert ugye most a kiegyenlítőn fog mozogni. Tehát azt figyeljetek arra, hogy ha azt akarjátok, hogy ez mozogjon, akkor itt is el legyen most vágva, és úgy kell beragasztani. Viszont ha meggondoltátok magatokat, akkor egyszerűen beragasztjátok így, és akkor egy egybe függőleges lesz, csak ez ugye másként fog állni, ez az F4, F4A. Tehát én most azt akarom, hogy mozogjon, úgyhogy elvágom az F4 A gravírnál. Tehát elvágtam. Ugye ezt simán beillesztitek ide, ahol kell, ott kap egy kis segítséget. Így, ez jó helyen van. És akkor jön a következő, hát ez egy kicsit elmozdult, erre majd figyeljetek, hogy rendesen legyen hozzáragasztva. És akkor a felső rész pedig ide fog csatlakozni. Ugye ezt is érdemes megcsiszolni, és ugye ez így fog kinézni. Tehát most ezt így újra elkezdjük és összeragasztjuk. Ugye a szintje itt 3 mm itt fusson ki, így, és láthatjuk, hogy szárazon minden stimmel, minden jó helyen van, úgyhogy lehet a ragasztó, meg gombostűt, vagy tézaszalagot készítsetek elő. A műtét sikerült, összeálltak a alkatrészek, ide a bordákhoz kell még tenni faragasztót, ugye ezt majd így egyesével be kell kenegetni, és ezt a szervókeretet itt még ne ragasszátok le, mert itt nem tudjuk úgy, hogy hol van középen. Majd mutatom a mikéntjét, az a lényeg, hogy itt ne ragasszátok be, minden más mehet. Tehát összeragasztottunk mindent, amit látjátok, és majd a legvégén, amikor ezt felszedjük, és hogyha ugye úgy akarjuk, hogy ez az egész mozogjon, akkor ne felejtsük el, hogy hozzá kell ragasztani, ezt a részt kell ragasztani közvetlen a két anyagot egymáshoz.
megkötött a függőleges vezérség, most ezt felszedjük, snitzerrel ugye alányulunk a lábaknak, és felszedjük. Tehát így fog kinézni, hogy ezt össze kell ragasztani, és akkor lesz a szimpla, amikor csak az a nagy felület mozog, és van ez a része, amikor az egész felület fog mozogni. De a videónak a többi aspektusában ugyanúgy kell mindent csinálni, a szervó behelyezést, illetve az összes mozdulatot. Ugye ezért kellett fölvenni, mert ha megnézitek, akkor itt nem mindegy, hogy van benne ez a kis szervó lapka, ami tartja a szervót. Ugye itt az lesz a melós, úgymond, gyorsan megmutatom. Két dolog van. Z3-as, tehát a fedőlap fog ugye ide fölkerülni. Nagyon fontos, hogy a szervókat kipróbáljátok, hogy előtte jók-e. Ugye ezt ide be fogjuk építeni, így be tudjátok majd tenni. Ezt is ugye színbe tesszük, hogyha már benn van, és leellenőriztétek, hogy áll, és fönt van a szervókar, annak is föl kell kerülnie, akkor ugye ezt fogjuk majd a legvégén ide fölragasztani. Ez csak akkor, meg a másik oldalra. Majd ennek a nyomát, vagy vonalát követve a profilnak a vonalát fogjuk megcsiszolni. Fontos, hogy majd jön ide a karboncső, vagy illetve akinek fa, az facső, hogy lemodellezzük, hogy mi hogy fog bekerülni a helyére. Addig ezt az alkatrészt nem ragasztjuk fel. Jó? Ideiglenesen fel lehet ragasztani, hogy meg tudjuk csiszolni, illetve ez fog ide bekerülni, még ez fontos, ez a szervó, és ott látjátok, hogy át lehet fűzni majd a kábel. Fontos, hogy át lehet fűzni itt a kábelt majd, itt ki kell faragni a helyét a kábelnek, ez elég sziszifuszi munka, így, mert itt is ugye be kell mennie majd a helyére. És vannak ezek a másik S jelű szervótokok, amit nem tudok úgy kivágni, hogy pillanat, hogy a szakállát kivágja, mert akkor ketté törne. Minden esetre ezt ide fogjuk ragasztani mindkét oldalra. És akkor reszelővel vagy snitzerrel ki kell reszelni. Ez körül öleli a szervónkat. És ezt bele lehet ugye ültetni. De előtte be kell építeni ugyanúgy a szervót, miközben ezt rárakjátok. És majd ennek a legvégére fog ide egy vékony, egyes rétegelt lemez fogja megfogni a szervót, de az sem szükséges, mert ugye itt minden pici gram számít, hogy előre mennyi súlyt teszünk, hanem egyszerűen a füleinél beragasztjuk a szervót. Még én sem döntöttem el, hogy lesz, meglátjuk. A következő feladat fog jönni. A videóba eddig, ha láttátok ezt a 4 furatot, ezt a 4 furatot, avval nem kell foglalkozni, hogy időközben át kellett terveznem, és ez már a második. Nem szeretnék új videót csinálni belőle. Tehát a lényeg az, hogy a furatokkal ne foglalkozz. A szervót, miután kipróbáltad, letesztelted, hogy középaállásban van, levágod a végét, és ide befaragtam egy anyagvastagságnit, hogy ugye legyen a kábelnek helye. Ugye ez itt lesz majd benne a szervónk. Ezt berakjuk, és ugye figyelni, vagy számítanunk kell arra, hogy egyszer valamikor ki akarjuk szedni. Ez volt a legbonyolultabb megoldani. Van egy S nevű balza alkatrészünk. Ennek itt, ahol a szervó van, ezt simán kivágjuk, így, hogy a kábelnek legyen helye. Azt fogjuk beragasztani ide. Ugye a másik oldalon nem megy kábel, tehát azt simán beleragaszthatjuk így. Előtte nyilván a középső részt már beragasztottuk, elosztottuk egyenlő oldali távolságra. Tehát ugye ezzel így meg vagyunk. A szervót is ugye el kell helyezni, mindegy, most megmutatom, és akkor érteni fogjátok. És végül van egy ilyen rétegelt lemezünk, egy darab ilyen van, ezen az oldalon lesz a szervó, ezt itt rányújtjátok itt a fára, tehát az lesz az ütköző, ide kell felragasztani. Nyilván, hogy ezt ki kell venni, mert ez maga a keret a lényeg nekünk, tehát a keret a lényeg, ezt fogjuk ide beragasztani, ezen az oldalon,
előtte, mielőtt beragasztanád, nyilván, hogy a balzából lehet annyit csiszolni, hogy minden patentú stimmeljen, és akkor onnétól kezdve a szervó kivehető, a másik oldalon van egy S2 nevű balzalapunk, ami ugye csak anyagkitöltésre szolgál, illetve hogy ne essen ki a szervó. Ezt össze fogjuk csiszolni, és azért van rajta a luk, hogy amikor ki akarod nyomni, akkor legyen hol kinyomni. Tehát amikor hiába van rajta fólia, meg tudod annyira majd nyomni. Tehát ez így fog összeállni a szervók, és akkor lapka, hogy ki tudod venni. Fölragasztottam az S2-t, az S alkatrészeket, és picit megcsiszolom, utána fogom fölragasztani a keretet, hogy ne foglaljon akkora helyet, meg ugye itt föl tudjon feküdni, tehát annyira ezt meg lehet csiszolni, ezt a kis tokot. Ezt célszámot, célcsiszolót kell csinálnunk, de ez így fog kinézni, és innétől most nem tudok tovább haladni, még nincs kitalálva a törzs része, úgyhogy ezt hagyom megszáradni addig is.